Üdvözlünk téged, Nagy Bálint! Össze akarsz nyomni minket? Hát akkor szeretném, hogy ezt végignézd ezt a bűvész trükköt. Igen. Be szeretném mutatni Magic Man-t, Zoltán szerepében. Köszönöm szépen. Én szeretném bemutatni a bájos asszisztensemet. Ez lennék én. Nincs véletlen egy Nagy Bálinthoz tartozó tárgyad esetleg? Mire gondolsz például? Erre? Én az rokokat urat? Rendben, tessék! Köszönöm Pont szépen! van egy. Nagy Bálintos, látják? Nem azt szépen megisszuk! És tényleg megcsinálta! Jól néz ki! Nagyon, hát megisszuk szépen Nagy Bálintot. Jó sok. Hát igen. Biztos finom. Hogy folyik? Hát igen, hát igen, Nagy Bálint. Egészség! Egészségedre! Ez tök finom volt. Nagyon finom Kár, hogy volt. Bálint ezt már nem élvezheti. Kérném szépen a segédeszközömet. Segédeszköz. Mire gondol? Például egy... Kalapácsra! Köszönöm szépen! Kellene nekem még egy segédeszköz, ami... Micsoda varázslat! Szépen letakarjuk. Jól látták Nagy Bálinték. Volt. Volt. Azt mondtad, hogy összenyomsz minket? Elég lapos vagy, Szerintem még üssük! Akkor üssük, biztos, persze! Na, Nagy Bálintől szakasz nyomni minket. Nézzük csak! Hát, nincs ott a neve! Bálint! Hát, nagyon tudlak sajnálni. De várjál! Most jön a bökkenő. Biztos. Én Magic Man vagyok. És a bájos asszisztensem, aki veszi. Igen? Trükk! Nem más, mint És megint! Megcsinálta! a Nagy Bálintos kólát. És a trükk nem más, mint... Hogy? Hogy csinálta? Hogy csinálta? Hoppá! Még egy ilyen fergetes... Hoppá! Még egy ilyen fergetes trükköt, mint... Magic Man és bájos asszisztensem. Soha többet nem fogsz ilyet látni. A lehetetlen lehetséges.